Oda nézzetek, oda nézzetek! Mint hogyha maga ilyen aranyfényekben futsz befelé. Fénylik az arany, isteni tóga van rajtad, babérkoszorú van, hallod? Hát minőségi képanyag vagy, öcsém. Everybody's wrong, rewrote the song. Thoughts become action, tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around, wrapped around. Na szevasztok, én Benedek vagyok, alias Kaktusz, és itt vagyunk egy újabb videóban, tudom már elég régen volt, de hát most itt vagyunk. Itt van velem a Luftwaffe Team csapata. Így van. Hans és Logan, illetve Máté. Mi? Máté. Kamerában kicsit nehéz a dolog, megoldom. Úgy láttam, hogy a Youtube-on nincs még ilyen, most ezt kitalálom. Annyi a lényeg, hogy nekünk arra ott lábbal be kell helyezni a labdát. Van mindenkinek egy perc rá, két csapat lesz, az egyik csapatban én leszek Hansszal, és a másikban Logan lesz Mátéval. Úgy lesz. Úgyhogy azt mondom, hogy csapassuk. Egy perc van ugye rá, be kell tenni, aztán csapassuk. Yeah! Mit szólsz ehhez? Na, volt a kis kellemetlenség, már tovább. Nem tudok ráállni, rendesen nem hiszem el. Vagy nem. Hát mennyi van még hátra? 20 másodperc. 20 másodpercetek van még. Igen. Érdekes. 4, 3, 2, 1. Vége. De ez eddig 0 pont. De nem mondod. Több nem lesz. Az igen. Nem sokkal hát. Mennyi van hátra? 38. Jaj, hát ez nagyon-nagyon-nagyon tényleg. De hát tirugálok már bele. Ezt jól megmasszontam. Masszontam? Jól megmagyaráztam. Fele még van. Egyszer biztosan menni fog. De ők legalább már a palánkot érintették. Palánkot? Jól beszélek, hogy csak veletek vagyok. Köszönöm szépen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hát srácok, 0-0. Mindenkinek van két köre. Két kör, ja. Fogjuk rá. Na, Mr. Főnök! Hozza a labdát! És... na hát. Cél, hogy bejutassátok. csak lábbal, szabad fejjel mondjuk, nem? Fejjel is lehet, vállal is lehet. Ami focira érvényes azzal. Ja. Tehát például kézzel nem juttathatod be Azt észre. mondod, hogy ez ilyen kosárfoci. Hát valami olyasmi, ja. Nem tudtam sarokra adni. Majdnem. Közel jársz. Nem jó. 16 másodperc! Igen, ne bánts! Véletlen volt. Nem Segítek. Kösz. Nem tudtam rámenni. Emelj rá. 5, 4, 3. Hello, darkness, my old friend. Ó, de Vége? sírtam volna, de nagyon. Jó van. Na hát, eddig ismételten 0, még egy körötök van hátra, és most 3, 2, 1. Megképp, hogy nem kell találni a palánkot. Az előbb majdnem sikerült. Ne fogjuk égni. Én nem tudok focizni, szóval nekem
Ez a legnagyobb bajom. Én tudtam. Mit tudtál? Focizni. Én azt próbálom, hogy feljel, de hát akkor megint az a delfinugrásom lesz. Nem már! 20 másodperc. Jaj, most! It's the impossible challenge. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vége! Jó, amúgy nem volt rossz, azt kell, hogy mondjam. Ja. Még nem. Hát srácok! Majdnem sikerült, majdnem! Szerintem majdnem ment. De én fejessel próbálom állandóan, az a baj. Nem törfi! Daley Blind. Van Persie with an early run. He's onside this time. It's 1-1. Jó, hogy már megy. Hoppá! És mehet! Ez így nem fog menni soha se. Nem vagy ott? Majdnem! Nem tudok rendesen ráemelni. Hoppá, megy az idő! Yes, megy az idő. Push! Push, Forrest! Push! Van Persie with an early run. He's onside this time. It's 1-1. Au! Megivettem az ács! Gyerünk srácok, gyerünk! Feljön! Az jó lett volna, csak másik irányba. Gyerünk! Még van 20 másodperc. Végig pörgetted az időt, mikor kint voltam? Nem. Az a Zogen. Ez most bemegy. Nem hiszem el! Gyerünk már! 3, 2, 1, 0. És vége! Srácok, viszont ha nekünk is akkor sikerülni, akkor hosszabbítás lesz. Ez igazság, valakinek be kell találnia. Készfogásra vagy kulypapíron együtt. Ez hülye. Ugyanúgy látszik. Ami ilyen kijjebb ment, szóval. Mi a faszom? Az. Hülye. Fél percet. Még hogy műtötték a lábát. Tudod, mit műtöttek? Az agyadat? 20. Nyolc, 7, 6, 5. Figyelj, 2 másodpercetek van még, ha kimentek érte. Bukó. Jó. 1-0. Hosszabbítás következik. Szórakozol velem? Kőpapír oldal. Aki előbb berugrál, az nyert. Na hát srácok, itt a következőben úgy lesz majd, hogy félperces időkorlátok lesznek, és aki először belövi, az nyert. Na csapassátok. 3, 2, 1, mehet! Eddig jó, nagyon jó. Majdnem. Azt a! Kösz! Kezditek. Rip! Ajaj. Ajaj, bocs! Au! 4, 3, 2, 1, 0. Vége. Hát ez most nekik se jött össze. Még egy gyönyörű dobást láthattunk. 3, 2,
1. Áj! Még semmi. Kiadta, hogy 20%, aztán beszart majdnem. Rúgjátok már! 10! 5, 3, 2, 1, vége! Pont fölvettem! Pont fölvettem! Nem már onnan. Logan. Du bist nicht so richtig in Deutschland. Ein Bolschewik Deutschland. Und ich. Vége. Ház! Szuka. Kemény dolgok ezek. Egyre közelebb vagyunk. Igen, mindenki egyre közelebb van egyébként, úgyhogy Nem igazán. visz tovább. Búzik ki az elsőbség! Szólj a pofád napos. Remélem fölvettem. Még egyszer. 5, 4, Jó! 2, 1, vége! Utolsó! Ojé! Nem menj rá nekem. Ne rá nekem ilyet. Azt a... Dribbling! 10 másodperc. Dribbling! Azt a... 99-es dribbling! Logan! 5, 4, 3, 2, 1, vége! Én ezt már feladtam szerintem. Nyomasztja egy kaktuszfű. Ja, tényleg a kaktuszpű! Következik. Kaktuszpű! Aki nézte Hanszék videóját a FIFA-ban, Az egy kaktuszpű lesz. ott egy kaktuszpű volt. Ja, de akkora bazzag el. A FIFA 16 karriermód utolsó gólja volt a kaktuszpű. Na mehet? Megnézzük, meg tudom ismételni. 3, 2, 1, rossz! Alulról nem ér. Hat, 5, 3, 2. jó? De mi lesz ezzel a kaktuszpűvel, amit most ígértél a Majdnem nézőknek? beszéltem most Majdnem nem. megvolt. De mi az, hogy most nem? Hát akik nézőknek megígérted, akkor be kell tartod. Hát akik nézőknek megígérted, akkor be kell tartod. Azaz! A delfin. A delfin! De be lesz vágva egy delfin. Jó ötlet. 5, 3, 2, 1. Majdnem. 3, 2, 1, davaj! Végre nem hagytad cserben a nézőidet! Készletezett hatású volt ez a kaktuszfű. Eléggé. BUM! A kaktuszpű megjött! Hát hallod? Nekem is megjött, azt kell, hogy mondjam egytől legalábbis. Na srácok, 6 másodperc volt hátra. De megcsináltuk szépen. Ment el. Jó, másodpercet el.
Mi? 6 másodperc van kell. Ja, ebben, ja. Jó volt átaszom egy. Azért, veled is megéri. De amúgy tényleg kurva jó nyomod. De én nem. Én nem. A muzik, ő a legjobb. Az, hogy ne! Gyere ide te! Aromállat! Nice. Na hát srácok, itt van a vége. Megnyertük Hanszal, egy kaktuszpűvel. Halljam a kaktuszpű kiáltás Logan. Kaktuszpű! Köszönöm szépen. Isten. Megtisztelő volt. Nagyon. Akinek tetszett, az dobjon egy lájkot, illetve mindenképpen nyilatkozzatok fel. Én Benedek voltam, és itt volt velem Hans és Logan. És Máté. Leírásban Facebook, Instagram és az e-mail cím. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és csekkoljátok le az új outrómat. Na, szevasztok! Míg a földkerek, mindig lesznek rockkerek. Csiki-briki hívtam ki. Am I